a kék sarokba érkező céltudatos versenyző Szlovákiából. Ladies and gentlemen, making his way to the blue corner, a determined warrior from Slovakia, Lukáš Lapke-Sloboško. Már is érkezik a piros sarokba az ellenfele, a gyorskezű magyar versenyző. And now, making his way to the red corner, his opponent, a quick-hitting fighter from Hungary, Kiss, the Red Bomber Levente. Hölgyeim és uraim, ez a Hell Boxing Kings döntője a nehéz súly kategóriában. Ladies and gentlemen, this is the Hell Boxing Kings Grand Final in the Heavyweight Division. Első versenyzőnk a kék sarokban, a 33 éves, 178 cm magas, a mérlegelésen 91,5 kg súlyú szlovák versenyző. Fighting out of the blue corner at 33 years of age, he stands 178 centimeters tall and weighed in at 91.5 kilograms. Fighting with the Spartan Box Club out of Prešov, Slovakia, he is Lukáš Lapke-Sloboško. És az ellenfele a piros sarokban, a 22 éves, 188 cm magas, a mérlegelésen 96,2 kg súlyú magyar versenyző. And his opponent, fighting out of the red corner, at 22 years of age, he stands 188 centimeters tall and weighed in at 96.2 kilograms. Fighting with the Madárfészek Akadémia out of Budapest, Hungary, presenting Kiss, the Red Bomber Levente! És a mérkőzés vezetőbírója, and your referee in charge, Kovács Bence. Okay, face off. Come on, face off. Okay, gentlemen, I expect a good, clean, professional fight. Protect yourself and listen to my commands. Good luck, touch gloves. WBO Future Champion bajnoki övek megszerzésének lehetősége. És hát itt megint csak egy nyitott kérdést próbálunk megfejteni. Ez darásfészek lesz szerintem. Egy nagyon nehéz feladatot oldott már meg Kislevi itt a Hell Boxing Kings, hiszen nálánál lényegesen nagyobb darabot már győzött le, most viszont egy nálánál is alacsonyabbal kell. De hasonló súlyú, hasonló ütőerejű Gunyossal kell szembenéznie. Levinek amellett, hogy nagy az ütőereje, nagyon-nagyon jó a kézsebessége, a dinamikája, a szeme. Labaskunnak nagyon kemények, egyébként a Horgai több mérkőzést nyert meg júniusban idő előtt. Azzal együtt, hogy ő azért a cirkáló súlyból vándorolt föl ide, mint hogy Kiss Levente hát is. Nem igazi nehéz súly, 90 kilójával. Ugye Bernát Pisti, akit korábban legyőzött Levi, na ő egy... Jó 20 kilóval igen. nála nehezebb. Nagyon nagy ütéseket. Szerencsére bírja is a pofont.
utánpótlás korosztályban egészen kiváló eredményei voltak. Most jön az a nehéz rész, amikor majd be kell erősödni a felnőtteknél. Bizony. Tehát neki nem a szuper nehéz súlya a célkitűzés az amatőröknél, hanem csak a sima nehéz súly. Én magam voltam az, aki egyébként javasoltam annak idején neki még a válogatottba, hogy a szuper nehéz súlyból jöjjön le a cirkálóba, de hát nem kellett lejönnie, mert ott volt. Sőt, volt olyan, hogy 87 kilóval mérlegelt be egy nemzetközi, nem is tudom, Úgy, de szép volt most ez a 3-as sorozat. Bele is gugolt rendesen. Nagyon keményen támad Lukács Labaskó. Testen, fejen. Őrületesen erősek a horgai. Levinek kellene azokat a csodálatos és nagyon gyors balegyeneseket elengedni, amivel nyomán sokszor emlegettük már Erdélyi Zsoltot is. Igen, hát ugye ezt a meccset azt vívva nyerte meg. Most lehet, hogy nem vívni kellene, hanem egy ilyen vívóverekedő gúnyót bemutatni. Igen, de a balok akkor is kellene. Így van, azok kellenek, mert... Érted, megkaptad? Igen, de én még kérek. Terhetetlen vagyok. Igen. Ó, de az sem baj, ha jobb egyenes, ugye? De abszolút belefér az is. Keményen köszönt látszik, be. hogy iskolázottabb a bunyója, mint Labaskóé. Minden ütés teljes erőből üt meg Labaskó. Egyértelműen látszik, hogy 6 menet ide, 6 menet oda. Fú. Hát egy nagyon-nagyon jó nehézsúlyú mérkőzést kaptak a nézők kettejükkel, hiszen mind a ketten szeretnek harcolni, gyorsak, dinamikusak. És fejelt Labaskó. Bár a kék sarokból is halljuk, hogy Vibornye, ami azt jelenti, hogy nagyon jó, vagy legalábbis jó. Szépen talált a végén. Ütéseket szedett be Levente itt a végén. Szlováké volt. Labaskó elvitte itt a végét, hogy összességében a teljes 3 percet, azt nem tudom, de a jég az övé volt. Ő fejezte be a menetet 2-3 pontos szép találattal. Kicsit lehetne pontosabb Levi, és ahogy mondtad, valóban egy picivel dolgozhatna többet előlévő kézzel. Illetőleg én azt gondolom, hogy talán jó taktika lehetne egy picit kibemozogni is, tehát egy picit megugrazgatni a szlovákot, mert Labaskó az egyértelmű ugrazgatás nélkül egyszer csak berobban, tehát és ott életveszélyes horgokat dobálja ereszte. Ezeket a hatalmas csarnoki csapottakat. Igen. És 1-2 viszont el is találta Leventét. Kell a bal kéz, kell az előlévő kéz. Nem szabad hagyni, hogy beugrásból elkezdjen dolgozni Labaskó. Lábon sokkal jobb Levente. Egyértelműen, csak szóval benne van a bunyójában Leventének, hogy miközben oldalra mozog, szurkálja a balokat, most egy kicsit hiányolom tőle. Ez az, ez nagyon szép, ez kell sokat, és akkor erre majd mehet rá a jobb keményen. Labaskó talált meg. Edzője talán a minden idők legtöbb magyar profi ökölvívó által 12 menetben megvívott mérkőzésnek a tulajdonosa, ugye Erdélyi Zsolt. Úgyhogy a legtöbb címmérkőzése magyar profi ökölvívók közül, és jó része mindig is ment. Volt egy pár mérkőzése Madának, ahol minimum 2 kilót adtam le én magam a mérkőzés előtt, akár a tévé előtt néztem. Mondjuk ezt azért, hogy valószínűleg megfelelő módon felkészítette arra, hogy hogyan kell beosztani az erejét 6 menetre kis Leventének, de most már jöhetne belőle egy pici. Kell, mert aktivizálja magát nagyon Labaskó is. Hát még elhiszi, hogy lehet itt, és van keresni valója. Pedig vannak hiányosságai Labaskónak, amikor ő akar egyenest ütni, akkor gyakorlatilag a lába össze-vissza jár. Pont ezért is kellene őt ugrazgatni, mert valószínűleg nem tudna stabilan előre lépni, 2-3 lépést. Jó lesz az, egyébként ez jó volt az elképzelés most a Leventéről, de egyelőre nem talál. Jól hajolgat Labaskó.
frontálisan támad egy ütembe előre, És és jó volt a balkéz, beleáll meg Levi. kell állítani. Úgy. Megint egy kemény balegyenes kellene, hogy belelőni Labaskóba, hogy nehogy el tudjon indulni. Ó, de Ez még volt most ez a rövid ez jobbos. kell, Levi, ezeket kellene, igen. Ebből Össze kell kell szólni. többet. Igen, és mozogni lábon, oda szurkálni, én még az ugrazgatást is még rátenném, és akkor tudna igazán eredményes lenni. Igen. Még elcsúsznak ezek az ütések, jó lett volna a támadás Levinek, de nem talált vele, jól hajolgat Labaskó. Sokkal többet tud az ökölvívásról Kis Levente, csak egyelőre még nem jön át. Ilyenkor kellett volna visszalépni. Mint hogy az előbb beleesett ugye Labaskó ebbe az ütésbe, azt bizony ki kellett volna használni. Csak lényegesen idősebb, itt is van 10 év közöttük, vagy talán még több is. Labaskó mondhatni már a pályafutása vége felé jár, míg Leventének csak most kezdődik, főleg ebben a súlyban. Labaskó egyébként a 4 közé Zemal Bosnyákot verte, a Boszniából érkező Zemal Bosnyákot. A döntőbe jutásért pedig ugye múlt héten Fran Hodakot, a horvát versenyzőt, egy nagyon-nagyon szoros mérkőzésen akár a horvát kezét is felemelhették volna egyébként, hogy szoros volt az a mérkőzés. Azt gondolom, jobban feküdt volna egyébként Leventének a horvát, mint Labaskó. Egyelőre nem nagyon találja szerintem igazán meg a saját bunyóját Levente, de azért voltak szép találatai neki is. Igen, hát ennek a mérkőzésnek egyértelműen Kis Levente volt, és még mindig az esélyese. Komoly nemzetközi tapasztalata nincs Labaskónak, és nagyon komoly skalpot se gyűjtött eddig. Miközben azért Kis Leventének már voltak korosztályos, egészen kimagasló eredményei. Korosztályos világbajnoki bronzérem. 22-es bronzérem, igen. De ez más, a felnőtt mezőny azért az nagyon más. Azzal a bunyóval, amivel megoldotta Bernátot a múlt héten, ezt is meg kellene oldani. És talált bal kézzel Labaskó. Igen, ezek a gyors balok, ezek kellnek, és ezekre viszont vissza kell jönni. Igen, most büntetni. Nem hagyni, hogy össze. Ugye ilyenkor, ha ennyi időt hagy a versenyző a másiknak, Újra indul minden. akkor minden előre fölrakják, és előről indul a lemez. Szó, de szép volt most. Volt. Látod, nagyon nem áll jól a lábán ez a Labaskó gyerek. Igen. Nem jó a laba. Oldalra kellene, Levi. De Igen, szép volt, hát ez pontos az. találat. Hát tudod És most te ezt csinálni, ha most akarod. nem engedni el onnan a kötéltől. Legegyszerűbb lesz Levinek ugye Labaskó hibáira építeni. Az pedig van szerencsére. Megint gyönyörű! Hát is futott rajta egy picit. Igen, ez már egy egészen más menet. Ez már a harmadik menet, már egyértelműen arról szól, hogy a nagyobb kézsebességű Kis Levente előkészíti szépen a kemény ütéseket, és ezeket be is fejezi. Erőt viszel, nem kell. Ha jól tudom, egyébként ez gyorsan kijött, hogy Levi gyermekkorában vagy birkózott, vagy judózott, mindkettőből mutatott. Ezért most nem járt pont. Úgy, de szép volt megint. Az a bal. Ez nem esett jól Labaskónak. Kezd magára találni Kis Levente. Hát igen, végül is 6 menet, a harmadik menet, hogyha innentől... Új, megint. Nagyon szép találat. Ezek nagyon kemény, pontos ütések. Átvette az irányítást, Ez nagyon egyértelmű. Tehát az első két menet az szoros volt, mert nem volt sok pontos találat. Most itt ez egyértelműen Kis Levente menete. Ó, meg is van, megvan! Hát mire behagyott Levi? Nem baj, így is jó, hát akkor szépen elfogyasztjuk. Mondjuk lehet, hogy a közönséget akarja szórakoztatni még.
Nem akarja. Robi, amit be lehet fejezni, azt be kell fejezni. Most egyértelműen viszi ezt a menetet eddig. Igen. Levente. Ez egy nagyon jó menet volt. Az eddigi legjobb menet. És ami a legfontosabb, hogy olyan találatokat vitt be, amik nem csak jelzésértékűek voltak, hanem bizony valószínűleg nyomot hagyhattak. Hát fizikai ezeket értelemben mindenki véve látta, Labaskón. a Pereces kint a büfében, mindenki látta. Ezt Igen, most egyértelműen fáradtabban ült már le Labaskó, és ha jól látom, minthogyha jobb szemén egy kisebb sérülés is keletkezett volna. Itt egy nagyon kemény jobb bomba. és még És utána egy az a bal. balhorog. Lehet, hogy itt volt, amikor egy picit megingott, de lehet látni, mondom, tényleg olyan rosszul áll a lábán, hogy viszonylag könnyen úgy tűnik, mintha meg lenne ütve, de közben lehet, hogy csak lépett egyet. Ketten vannak benne a szorítóban, ezt nem lehet. Ki is küldi a mérkőzés vezető. Bizony, bizony. Nem csak a bunyósoknak, a szorító segédeknek is tanulni kell még a profi ökölvívást, hiszen ne feledjük, az itt tevékenykedő úriemberek, edzők, de meg Vagy persze akár az versenyzők. amatőrt, mert ugye ott sem. Igen. Tehát ez De egy elég alap. jelentős része ez még csak ismerkedik a profi ökölvívás szabályaival. Négyen mehetnek oda a szorítóhoz most ezen a tornán és a profilkövívásba, de a szorítóba egy mehet be. A sebet látnak el általában a cutman, az egyéb esetben az edző. Ne, akkor jöjjön a negyedik felvonás. Egy megnyugtató harmadik meneten vagyunk túl. Az első kettő még hagyott kérdőjeleket, de itt ez a harmadik már Mutatja Levente, más hogy semmi. mély ütés. Nem kell ezzel foglalkozni. Igen, csak a bunyóval. Jó szeme van, nagyon jó a lába, ebben a súlyban kiemelkedően jó a lábmunkája. Tényleg itt a legtöbb bunyós mackó. Cammognak. Ezzel szemben Kislevi kibe jár gyönyörűen. Itt Labaskó talált. is nagyon dinamikus, nagyon gyors ütései vannak. De ő repül, tehát abba bele lehet verni, tehát ő nem becsúszik az ütéssel, hanem beleugrik. Igen, Mind a két lába a levegőben van szinte. szépen talált bal kézzel Levente. Végre elkezdett egy picit mozogni, játszani. Jó, de szép. Na, ott az Felszúró bal egyenes. És aztán mivel rövid is a keze, Labaskónak már nem tud odaérni. Megint ott a büntetés. Szép az a bal. Azért ez demoralizáló, amikor folyamatosan kapod ezeket a bal Megint. egyeneseket. Ugye ezt hiányoltuk az első menetekben, ezeket a balokat. Hát szinte Kérheted volna előbb is, vagy kemény is, nem csak hangosabban. Megint mutat valamit Levente, de ne foglalkozz ezzel. Lecsúszik a nadrágja. De kemény volt Most az a lehetne bal. visszamenni. Igen, ő egyértelműen egy második szándékú bunyós Levente, tehát nem első szándékból megy rá, mint ahogy előbb is láttuk például Kovács Kruzitó esete, vagy Mester Soma, akik úgy verekednek, hogy mennek előre. De ő viszont húzza magára, hogy aztán amikor hibázik, akkor abba beleverjen. Itt most jobbra. Még egy perc van a negyedik menetből. Eddig nagyon jók voltak ebben a menetben is, a Levinek a baljai. Nem nagyon magabiztos harmadik, negyedik menet. Igen, de azért észen kell lenni, mert bizony itt együttés. Sőt, láttuk, hogy 75 kilóba is mindkét oldalra együttés is eldöntötte, hogy majdnem eldöntötte, hogy hogyan tovább. Hát ott még neked is szokni kell. 76 kiló. 76 egész. Igen, igen. Mindig a középsúly, az Hát amatőr persze. középsúly, ami így hirtelen Ez meg már beugrik. szuper középső. Igen, úgy van, nagy középsúlyról beszélünk most és profiról. Most Labaskó talált a bal kézzel. Most kicsit visszajött a meccsbe Labaskó. Most jobb kézzel Ó, talált de Levente szép szépen. volt. Elővillant az a kék foggumi Labaskó szájából. Szépen mozgott el Jó volt Levente. ez a menet is. Igen. Azt gondolom, hogy Talán nem volt akkora a különbség, mint a harmadikban. Köszönöm meg, hogy Labaskó is érezte, hogy azért hozzá kell valamit tenni. És Levi talán tudatosan, de hagyta is. Nem büntetett minden akciót, mert hát tudja jól, hogy még hátra van. Az is Nagyon lehet, hogy jókor. két menet. nagyon jókor jött vissza a mérkőzésbe Levente a harmadik menetnél. Ott bizony még egy-két menet, az első két menet sodrásába ment volna, az nem biztos, hogy jó irányba vitte volna az ő csónakját, de egyelőre minden oké. Nem, szerintem ez remekül le lett menedzselve. Tehát a Zsolt megmondta, látták többször is Labaskót
pontosan tudják, hogy ez 6 menet. Azaz nyugodtan az első 2 menetben lehet egy kicsit játszani, lehet egy picit tartani a távolságot, megismerni az ellenfelet, megismerni az ütőtávját, akár még az erejét is, hogy aztán a harmadiktól meg már folyamatosan minden menet ide jöjjön. Nadár arcán a teljes nyugalom, mint a Kislevién is. Most egy balhoroggal köszön be Labaskó, de már is ott a bal kéz Levitől. Igen, majd ki fog az pattanni, úgy bizony, nem kell erőltetni, nem kell beleállni a nagy verekedésbe, majd az úgyis kipattan. Tehát a legnagyobb kiütések azok nem egy felépített és már nagyon-nagyon kifeszített íjból való kilövés, hanem egyszer csak magától elindul. Ez a több ezer munkaóra, ami benne van, az egyszer csak elindítja. Hihetetlen dinamizmus jellemző Leventére, Labaskóra is, de Leventének gyorsabbak az ütései. Nagyon laza izomzattal indítja őket azért többségében. Már a közönségből is adják a tanácsokat, nem csak a ringsarokból, de abban igazuk van, hogy jár. Jó, ezzel vigyázni kell még mindig, azért ezek a beugrásból ütött hatalmas csapottak, ha találnak, akkor veszélyesek lehetnek. És bizony, amikor közel kerül Labaskó, akkor föl kell húzni azt a fedezéket. Még a legnagyobbak is, a legjobb védekezők is azért, ha... Ezért kell rombolni balegyenessel végig, hogy ne legyen meg neki az érzés, hogy elindulhat. Igen, meg egy ezt nem szabad kihagyni. Tehát amikor ennyire beleesik az ellenfél, akkor bizony ott egy kontraütéssel válaszolni kell Levente. Szépek azok a balok lentre. Hát ez talán csínybeverés. Igen, volt. ez persze. Én Labaskót láttam találni, de mintha Levente is találtam. Ebben nem szabadna beleállni, ez nem kell, nincs rá szükség. Menni, mert erős, mint a bivaj. Testharcban Levente az erősebb. De kemény volt ez a jobb kéz most Levitől. Most szépen becsapta őt, lecsalogatta a fedezéket és egy hirtelen balhoroggal köszön be Levi, lenyomja. Parter helyzetben. Dacára annak, hogy nehéz súlyú csatáról beszélünk, nincs sok gulakodás szerencsére, és nincs sok dolga a mérkőzés vezetőnek. Ez tisztességes Ferbunyó. Ilyenkor jöhetne vissza a jobbal, míg rá is állt a jobbra. De kis telhetetlen. Mindjárt vége a menetnek, és ez nem volt azért olyan rossz menet. Nem, kifejezetten jó menetet látunk. És akkor jöjjön majd a 6. menet, túl vagyunk már 5x3 percen, és ebből volt legalább 2 olyan menet, ami teljesen egyértelmű. Az első 2 menet ez talán kérdőjeles, de én úgy érzem, hogy jó úton vagyunk. De most szinte biztos, hogy mind a 2 bunyósnak, de főleg Labaskónak valamit ki kell találni, el kell indulni. Ez már nem az a menet, ami lehetőséget ad arra, hogy elteljen. Aztán majd lesz valahogy. Időben zárt még Labaskó, igen, de kesztyűn keresztül is fájhatott az egyenes. Frissnek tűnik egyébként Levente teljesen a ringsarokba. Erdei Zsolt az egészen közelről adta az utolsó utasítást Kislevinek. Barátságosan összeülelkeztek még itt Labaskó és Kislevente, hogy nekivágjanak az utolsó 3 percnek. Én úgy érzem, hogy Kislevente kezében van a győzelem. Ezt, hát csak nem mondom, hogy ő ronthatja el, de hogyha nem csinál nagy hibát, akkor ez meg kell, hogy legyen. Talán egy, de maximum 2 menete lehetett Labaskónak. Gyönyörű volt most. Tudja is Labaskó, hogy neki viszont tempót kell növelni. Neki találnia kell, neki oda kell menni közel. Neki valahogy el kell kapnia Kisleventét, ami szerencsére nem egy könnyű feladat.
Nagyon egyébként akkor jól dolgozik Levente, hogy testen, fejen nem tudja lekövetni Labaskóval. Nem olyan gyors a védekezése, mint ahogy most is. Ez azért az ő pályafutása során ilyen kézsebességű, meg ilyen technikás lábmunkájú bunyóssal valószínűleg kevés alkalommal találkozott, hogy a szlovák bajnokság nem arról híres, hogy tele van remek cirkálósúlyú bunyósokkal. Igen, és hát nyilván Levente azért nagyobb nemzetközi rutinnal rendelkezik, fiatal kora ellenére, tegyük hozzá, hiszen ő is csak 22 éves. De hát számos világversenyt és kontinens viadalt megjárt már. Igen. Most lehetne visszamenni balkézzel. Csalogatja, most inkább Labaskó csalogatja magára Levit. Másfél percre van véleményem szerint az újabb magyar győzelem. Beszorult most Labaskó feje Kislevő hónalja alá. Megint. Úgy látszik, jól érzi ott magát. Hát most mi történt, kérem szépen? Lelökte. De annyira nem. Annyira azért nem, mint amilyen sebességgel lesz volt Labaskó. Nem is akart ő talán annyira lábon maradni. Talán elfáradt? Most egy jó jobb kézzel talált egyébként Labaskó. De jó, hogy ilyen laza az áll a Levinek, és nem... Sokszor védekezik. Figyelj, persze, de ez veszélyes. Hát, nagyon jó idegrendszer kell az ilyen de azért tegyük hozzá, hogy egy ilyen merev nyakú palit így szájba vágnak, az ott akkor tényleg recseg. Szépen mozgott el. Mondanám, hogy vissza kéne menni, de nem kell kockáztatni. Ebben Erdély Zsolt egészen kiváló tanár lehet, hiszen ő gyakorlatilag úgy menedzselt el a meccseket, hogy minél kevesebbet kockáztasson. Most talált jobb kézzel. Kicsit szétesett most mindkettejük mozgása egyébként, így a menet. Már csak 15 másodperc, 15 másodperc van hátra. Jelzi is a kopogás, hogy itt a vége, fuss el véle. De jó, hogy fenn volt Kisleventének a keze. Balos volt, csak blokkolta Levente. De azon keresztül is fájhatott. Labaskó keze a magasba, de véleményem szerint feleslegesen. Lehet, hogy ez a menet is az övé, és az is lehet, hogy az első két menetből elvitt egyet. De a második, harmadik, negyedik, és talán még az ötödik is nálam Kisleventé volt. A harmadik, negyedik az teljesen egyértelmű. Az nagyon-nagyon vastagon. De mindjárt kiderül. Jó mérkőzés volt, egy látványos nehézsúlyú csatát láttunk. Hogy nem lesz 60 pont senki neve mellett, az egész biztos. Hiszen itt biztos, hogy volt olyan menet, amiben Labaskó diadalmaskodott. De véleményem szerint a 6-ból 3 minimum, de inkább 4 menet Kisleventéjé. De lehet látni itt a lassításban is, hogy még a levédekezett ütések is, ami kettős fedezéken vagy sima fedezéken landoltak, még azok is pusztító erejűek. Ezért sem nagyon ajánlott ez a kettős fedezék folyamatos alkalmazása, mert még azt is ütésnek érzi az ember, ami egyébként le van védve, tehát elméletileg nem pontozandó. Igen. Láttam én már leütni versenyzőt kettős fedezéken keresztül is. Kesztyűn keresztül is. Ajaj. Jó mérkőzés volt. Mindkettő versenyző keze a magasban. Egyébként itt van a Szlovák Szövetség elnöke is a csarnokban. Kovács Tamás, Tomi Kid, aki szintén kiváló ökölvívó volt, és nagyon sokat segítette a projektet, ahol csak tudta, szakmailag is. Kovács Tomi is. És hát nyilván izgul most, hogy vajon a szlovák versenyző vagy a magyar versenyző kezét emelik-e a magasba. Hölgyeim és uraim! A mérkőzés eredménye a pontozólapok alapján. Ladies and gentlemen, the judges have scored this bout. Magyarországról Sasvári Tamás 58-56, 58-56. Olaszországból Luigi Boscarelli 58-56, 58-56. Olaszországból Matteo Montella 58-56, 58-56. Így a mérkőzés győztese egyhangú pontozással. Declaring a winner by unanimous decision. A 2024-es év Hell Boxing Kings nehéz súlyú bajnoka, the
2024 Hell Boxing Kings Heavyweight Champion, Kish the Red Bomber Levente! Nézni Erdei Zsoltot, aki 3 méter magasra ugrott föl. Nagyon boldog. Nagyon-nagyon boldog, de hát Ács József is, aki szintén edzőként van fönn a szorítóban, aki a madárfészeknél edzősködik. Az övet Kovács Kokó István, a Magyar Kőből Szakszövetség elnöke és a WBO Szövetség Európai Szekciójának vezetője csatolja fel, és most pedig Mádi Tamás, a projekt ügyvezető, tulajdonosa, ötletgazdája, életre hívója és motorja. Én azt gondolom, hogy olyan mérkőzéseket láthatott eddig a közönséget, de nem tudom mennyire látható a képernyőkön. Csordudig telt a DVTK Arena itt Miskolcban. Nincs egy hely, ami üresen maradt volna. Rengetegen kíváncsiak rá, és Lukács Lavaskó sportszerűen búcsúzik a közönségtől, és sportszerűen búcsúzik az ellenfelétől. Megsüvegeljük az